Ahogy tehát a bevezetőben elhangzott, a mai tesztalanyunk egy Suzuki Vitara lesz, méghozzá ebből is a legújabb, ami nagyon fontos, hogy ez nem Grand verzió, ellenben all grip, azaz hát mindenhol tapad, de valószínűsítem, hogy ez azt jelenti, hogy mindenhol hajt is, de ebben János mindig sokkal okosabb, mint én. Tudom a járműről, hogy 1.6-os motorjai vannak, benzines és vagy dízel, nálunk a logikus benzines választás van, hát nem is emlékszem, mikor ültem utoljára 1.6-os szívamotoros autóban, majd most fogok. Ettől már előre nagyon dobog a szívem. János, mit kell róla tudni, hiszen viccet félretéve azért ez fontos terméke a magyar piacnak, hiszen a Suzuki miután gyára van Magyarországon, azért az elmúlt időszaknak egyik meghatározó autója volt, még akkor is, hogyha most már nem annyira az. Igen, talán a történetet úgy lehetne elkezdeni, hogy ugye még 2007-ig kb. Ők uralták a magyar autópiacot. Utána ezt a mélyrepülést, amit láttunk, azt szerintem ők sem szeretnék nagyon emlegetni. Az biztos, hogy az utóbbi korszak egyik legfontosabb modellje szerintem ez. Ugye egy olyan piacra akarnak betörni, ez a kicsi szabadidő autó, ahol most ugye rengeteg újdonságot láttattunk akár Genfben is. És hát érdekes kísérlet, az ára az szimpatikus, de erről majd a végén beszélgessünk, és maga az autó pedig igen, nem az a hagyományos terepjáró, ez inkább ilyen szabadidőautó, crossovernek szerintem egy kicsit túl magas meg nagy, az all grip az azt jelenti, ugye, hogy ez az összkerékhajtás van, de ugye csak fronthajtással is rendelhető, úgyhogy elég ilyen összetett csomagot adnak, és ezt a kivitelt egyébként azért kaptuk meg, mert ez, amit a legtöbben rendeltek már most is, tehát az 1.6 szívó és egy ilyen közepesen felszerelt. Azt mondtad nekem kamerán kívül, mert hát mi azért szoktunk kamerán kívül is beszélgetni, nem gyakran, hogy pontosan azért, mert a fiataloknak szánják ezt az autót, fiatal családoknak, akik szeretik a természetet, azért lehet ezt egy kicsit felhúzni, és nem csak fekete-feketével kontra fekete kerékkel lehet megkapni. Igen, a legfontosabb extra, hogy pont mivel ebbe a kategóriában ez a divat terepjáró jelleg nagyon fontos, ebből is lett 2 tónusú fényezést, és akkor ilyen szebb felniket, nekem most se tetszik belőle ezen. Én ilyet már nem merek mondani. Igen, de tényleg egy ilyen sokkal vonzóbb külsővel meg lehet állni, és a belsejében is van azért változtatásra lehetőség, mert azért van, ami neked feltűnt egyből, és arra van egy válaszom is, de majd beszélgessünk ott erről. Akkor csücsenjünk bele, nézzük meg, milyen a helykínálat. Hát aztán majd el is indulunk, de első körben nézzük meg, hogy néz ez ki belülről. Hát például benne van a telefonom, ez már egy nagyon jó hír. Na, Sumikám, te mit mondasz? Sumi azt mondta halkan, ilyen kicsit belső lélegzésből, hogy tágas. Egyébként ez igaz. Fölfele jöttünk vele ide a forgatási helyszínre, és azért 3-an nagyon kényelmesen el lehet benne férni. Egy modern autó elvileg, és ez tényleg sok szempontból elmondható, de ez a kulcs, ez számomra értelmezhetetlen. Akkor is, ha ez nem a full extrás példány, tehát manapság már emellett nagyon-nagyon elment a világ, főleg ezek a szép feliratok még mellé, tehát hogy így, na mindegy, tehát ez így van. Van cserébe viszont nagyon szép multimédiás egység. Beülök mellét, ha befogadsz. Suzuki jellel indul a kijelző. Van nekünk ülésfűtésünk, 5 sebességes váltónk, és van állítható Snow und Sport kapcsoló, ami a hajtásnak a verzióit tudja állítani, gondolom a Drive Mode Selector. Digitális a légkondi, és új elhúzással lehet hangerőt állítani, ami vicces, de nem tudom mennyi értelme van, és hát amiről ugye... Ja, hát ne haragudjunk, tehát a 3 középső befújó, és az egyikre már nem jutott mozgatható verzió. Erre azt mondták nálam jóval tanultabb kollégák, hogy ez az óra helye, tehát akkor ebben a középső felszereltségben nincs benne az óra, cserébe viszont ez nálam úgy néz ki, mint a vakablak, amikor tudják az ablakot már nem szeretik befejezni, és akkor ilyen vakablakot csinálnak belőle. De alapvetően egyébként, ha belül az ember hogy tágas, kényelmes, az anyagválasztásokkal azért, hát ha azt mondanám, hogy vannak fenntartásaim, akkor nagyon finoman fogalmaztam. Ez nincs. 2015-ben. Fújd el a zenét, figyeld! De sukár az érintőképernyője, te. Azt egy érdemes elmondani, hogy ide S-Cross-tal azonos alapokra épül, viszont rövidebb. De érdekes módon mind a kettőn, amikor beleültünk, akkor azt vettük észre, hogy azért nem annyival, hogy az így használhatatlanná váljon, sőt, hogy teljesen reális az S-Cross ellen. Úgyhogy üljünk be hátra, és szerintem már ott látszik igazából. Tényleg itt pakoltat a nyárba, hallod? Ide, üljél be, oda, ezért jöttem haza. Pedig úgy nézek ki, mint Tom Hanks a számkivetetből. Saját magam mögé, hát... Megint egy operatőr is. Ami a legviccesebb, igen, magad mögé, mert te ott fetrengtél, de hogy én... Ez csúsztatás, nem igaz, hogy fetrengtem, csak kényelmesen ültem. Én magam mögött látod, mennyi hely van, tehát hogy ez szerintem teljesen vállalható méretű autó. Egyébként viccet félretéve, abszolút jó. Abszolút jó. Itt egy kicsit ilyen magasabban, ilyen kis szekéren ülős a stílus. Igen, tehát innen azért a kopaszodást meg lehet nézni az előttünk ülőknek a feje tetején, hogy Bélukám, figyelj, ide majd kenjél valamit, mert óriási a baj.
De nem rossz. Nem. És hát Menjünk, nézzük meg a csomagtartót, aztán menjünk már 1.6 szívó. Hát itt volt velünk a srác. Az igényes fiú, aki nem becsukja az ajtót, hanem átszakítja tokostul. Hátsó ajtóba is bele lehet rakni a 1,5 literes palackot. Az nagyon menő. És hát akkor az aktív életmódhoz tartozó szabadidőautó csomagtartója, melyben olyan kiegészítők találhatóak, drága Lajos kollégánk után, mint a kutyatál. Ebből majdnem biztos, hogy egyáltalán nem szállított a hétvégén kutyát a járműben. Ugye maga ez a csomagtartó nem túl nagy, de az örömhír, hogy ugye ebben is van eladta egy kis rés még. Szerintem oda aktatáskát lehet még berakni, egy-két Nokiás dobozt, de azon kívül maximum tejeket tudok elképzelni. Ebben a kategóriában ez nem rossz ez a méret szerintem. Tök jól néz ki. Tényleg vállalható. Menjünk már az 1.6 szívóba. Én nem emlékszem, mikor ültem 1.6 szívóba utoljára. De én nem vezetek. Most szólok, hogy nem vezetek. Viszonylag csöndes. Az úthibákat egészen jól mozogja. Tudunk nyugodtan beszélgetni. Milyen vezetni? Tehát ilyen kormányvisszajelzés, STB. Puhább. De ugye elektromos szervónál az elég gyakori hiba, főleg ilyen terepjárosnál, hogy egy kicsit ilyen túl könnyű a kormány. De például a váltó az ilyen nem az a legjobb, de még mindig jobb, mint egy Opel váltó szokott lenni általánosságban. Ez milyen jó, amikor úgy tesztelünk, hogy próbálunk belerúgni valamibe, úgyhogy még másba is belerúgunk. ez az igazi jó felség. Én nem belerúgást számítottam. Például, ami nagyon pozitív, hogy ahhoz képest, hogy 1.6 szívó, alul egész nyomatékos, tehát ilyen 120 lóerő, meg olyan majdnem 160-as nyomaték, de ugye ehhez képest tök jó, és főleg egy ekkora kasznit visz. Egyébként a másik pozitívum, ami nem is értem, hogy lehet ennyi, hogy könnyű, ez az autó könnyű, a sima 1.6 alap front hajtással 1075 kg késziváltó van, azért egy... Az nagyon, ugye? Az semmi. Tehát azért más már, az furcsa egyébként nekem úgy a Suzuki-nál, hogy egész jó dolgokat kitalálnak, de úgy nem találnak ki mögé egy ilyen, tudod, marketing szöveget. Igen. Tehát ez is, hogy ha ez egy másik márka lenne, akkor már a súlycsökkentésről több oldalas sajtóanyagokat olvashatnánk, hogy úristen, hogy ez egy szabadidő autó, hogy lehet ennyire könnyű. Itt, és így, ha nem nézek rá adatokra, akkor sose tudom meg, hogy ez az autó könnyű, de egyébként érezni is, hogy vezetünk, mert egész jó fordul, és így neki is könnyebb vezetni. Meg valószínűleg ezért érzed egyébként vállalhatónak az 1.6 szívóval. Igen. Milyen lehet az 1.6 turbodízel? Ugye az is 120 lóerő, tehát nem kell tőle sokat várni, de cserébe valószínűleg nullát fogyaszt. Igen. De egyébként ez is 7.3 teszik, tehát hogy még az is vállalható a fogyasztása. Valószínűleg ez is ebből adódik, hogy maga a kocsi az nem túl nehéz. Igen. Az 1.6 dízelt azt meg már nagyon sok mindenben próbáltuk, mert tudod, ez a Fiat eredetű motor. Igen. Tehát az is egy kellemes motor. Az egy M-Jet. Igen. Nem vagyok egy Suzuki fan, hogy úgy mondjam. Persze van rengeteg jó modelljük volt, ami tényleg ilyen értelmes áru autó. Most azt gondolom, hogy ez is az lett, tehát az majd nagyon nagy dicséret, hogy ez megint valami elindulhat újra a Suzuki márka népszerűsége, ha ezt abba az irányba, ahonnan egyébként nagyon magasan volt. Igen, tehát hogy ez egy teljesen szerethető autó. Az, hogy most a belseje nem tetszik, de tök jó vezetni. De tudunk, hát azt mondtad, hogy tudjuk variálni a belsejét is. Igen. Tehát, hogy jó vezetni, csendes, egész jó rúgózik, teljesen jó. Tehát, el lehet benne férni, el lehet benne pakolni. Tehát az a vicces, hogy elején erre céloztam az árkérdéssel, hogy bár kisebb, ugye főleg hosszra az S-Crossnál, de ezt nagyon belül nem éreztük utastér tekintetében, viszont az ár az félmillió, tehát egy azonos S-Crosshoz képest félmillióval olcsóbb, ez egy 4.8-as. Hát akkor nincs miről beszélgetni. Tehát 4.8-ért megkapod ezt a kocsit, és azt gondolom, hogy ebben a kategóriában egy döbbenetes ár. Tehát végre egy Suzuki, ami jól van beárazva, és ha valaki egyszer kipróbálja, szerintem nem nagyon fog benne csalódni, tehát egy csomó régebben úgymond eltántorodó, tehát a Suzuki-ról valami más márkára elmenő vásárló, most egy kipróbál újra egy ilyet, akkor lehet azt mondani, hogy meg neki megint Suzuki kell. És ez egy nagyon nagy pozitívum, hogy vissza tudnak ide térni. Tényleg a motorra is, tehát hogy nincsenek semmi szuper neve, vagy minden, miközben ez a motor azért egy normál 1.6 szívónál jobban működik, csendesebb, és abból is nyomatékosabb. Tehát erre is felfújhattak volna valami sztorit, hogy fú, ez annó, mint ugye a Mazda Skyactiv-val, vagy beszélhetnénk a mindenféle Toyota motor, ugye a Valvetronic, meg mindenféle vezérlés, hogy a BMW-nél is mindig kitaláltak valamit, vagy Honda-nál a VTEC. Ez meg csak úgy simán jól működik, nincs neve, tehát emiatt ugye nem is tudnak rá semmi nagyobb marketing szövegeket.
az furcsa tényleg, hogy a bizonyosság tekintetben még mindig a 90-es években járnak, főleg így a műszerfal megoldásoknál. Igen. De ha még ezt is levetköznénk, akkor ez egy tök jó modern szabadidő autó lehetne, legalábbis ahogy megy, az alapján feltétlenül. Elégedettek vagyunk vele, és a lényegi része azon, hogy árérzékeny magyar piacon az, amit elmondtál, hogy a saját márkán belül és az S-Crosshoz képest sokkal jobb autónak tűnik, és azért, ha fél millióval olcsóbb, az 10% egy 5 milliós tételnél, az meg azért nem kell is. Tehát nem tudsz annyit alkudni egy kereskedőnél, amennyivel jobban jársz azzal, hogyha ezt választod. Úgyhogy nekem pozitív csalódás. Nekem is. Megnéznék egy dízelt, vicces felszereltséggel, két színben, más felnivel. Értem, hogy az közelítene a 6-hoz, de megnézném, hogy az milyen. És összehasonlítanám mondjuk egy másik márka. Az a legszebb, hogy ezt mondod, ugyanis te még nem tudsz róla, de lesz nálunk egy ilyen, és össze fogjuk hasonlítani egy Jeep Renegade-del. Ez az! Hát ezt, hogy ki sem találhattuk volna jobban. Ugye?